utamnak az egyik fontos állomása volt, hogy eljussak föntről a kanadai határtól egészen le a mexikói határig. Hát itt vagyok a mexikói határnál, nem teljesen a mexikói határnál, sajnos odáig nem tudtam kijutni, mert áradás miatt le van zárva ez az rész. Innét még körülbelül egy olyan 2 kilométerre van a határ, ez az International Friendship Park, ami ugye kint van a homokos tengerpartnál. Ott azon a részen, ahol ilyen paravánnal el van zárva Mexikó az USA-tól, ahol pár hónappal ezelőtt szögdöstek át az emberek, aztán filmezték is. Ugye azt írják, hogy 9-től 5-ig nyitva van, gépjárművel nem lehet bemenni, de sétálva igen. Viszont itt van egy tábla, hogy ez most teljesen le van zárva, és csak a jogosult személyek léphetnek be. Ezek mögött, a dombok mögött van a mexikói határ. Egy-két helyen lehet látni a falat, van egy ilyen elég magas fal, meg kerítés, meg ilyen őrtornyok. Helikopterek folyamatosan köröznek, figyelik a környéket. Úgyhogy majdnem megvan a mexikói határ, 2 kilométer híján. De hogyha az útnak az egész távolságát nézzük, akkor ez azért nem olyan nagy távolság. Tehát mondhatom, hogy eljutottam a mexikói határig. Arról nem is beszélve, hogy most ülünk a kocsiba, megtankolunk, reggelizünk valamit, és megpróbálunk átjutni a határon, és ma körülbelül olyan 200 kilométert a mexikói oldalon fogunk menni. Hát sikerült átjutni Mexikóba, a határon megsállítottak, semmilyen ellenőrzés nem volt, ilyen kapukon kellett átmenni. Kocsival egy-két helyen csináltak egy fotót az autóról, se ellenőrzés, semmi nem volt, simán átjöttünk. Megálltunk a szélén, kötöttünk biztosítást a kocsira, egy napra 35 dolcsiért, meg átváltottunk pezót, nem is néztem, hogy mennyit kaptunk, és bejöttünk, itt vagyunk a Revolution Avenue-n, ez a itteni ilyen főbevásárló utca, és itt sétálgatunk egy kicsit, utána még megnézzünk egy-két helyet itt Tijuanába, aztán elindulunk lefelé a tengerparton. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La casa del merengue, la y la casa de la bachata. Música, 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 te traigo música. Música, música, música de la República. Ajá.
ha nem is az amerikai oldalról, de a másik oldalról, Mexikóból sikerült elérnünk a határkerítést. Úgyhogy itt vagyunk a határnál. Kerítés, és ott van a USA. Ezt úgy hívják, hogy a Nemzetközi Barátságpark. Tudok végre churros tenni, ami még nem kóstoltam meg, kíváncsi vagyok milyen. És mindezt az amerikai-mexikói határon, ott a határkerítés mögöttem. Meg van egy nagyon klassz kis sétány. Nagyon jó kis hely. Itt megint találtunk egy érdekességet. Egyrészt érdekes maga az épület, ilyen lepukkant valami, de hogy körbe van barikádozva. Tehát bal oldalt, jobb oldalt, vaskerítés, szöges drót, tanakodtunk, hogy vajon ezt miért csinálták. Zsifi arra jutott, hogy valószínűleg azért, hogy nehogy hirtelen valaki beleültessen valami növényt a kertjükbe. Hogy őszinte legyek, tehát nagy káosz, meg rumlé, meg ütött kopott, meg ilyesmi, de rohadt jól néz ki. Olyan hangulata van ennek az egésznek. Nagyon tetszik. Sétálgatva egy érdekes építményre lehetünk, ami egy étterem, és szerintem itt teljes nyugodtsággal lehet étkezni. Egyrészt, hogyha árad a víz, akkor a hajó az fönnmarad a vízen, ugye? Másrészt meg teljes nyugodtsággal lehet ott fönt tücsörögni. Ez a szerkezet, ez egészen biztos jó meg van építve, és biztos, hogy kibír bármit. Itt pedig a kajás résznél sétálgatunk visszafelé a kocsihoz, és olyan, ami ennek elképzelhetetlen, mindenhol ezek a finom kaja illatok, szól a zene, jól néz ki. Azt hiszem, hogy itt a főnök éppen eligazítást tartott. Toronja, leche de grano, square y tequila. Oh, no alcohol. No alcohol, uno así, sin alcohol. Yeah. No alcohol, no le pongo alcohol. How much? 3 jegyű. 150. Itt vagyunk Rosaritóban, ez Tijuanától egy olyan 20 km-re, 20-25 km-re van délre. Ez egy ilyen üdülő paradicsom,
amiből a paradicsomot egyelőre nem látjuk. Láttunk rengeteg hotelt, ami látszik, hogy 10 éve nekiálltak, aztán befutcsolt a projekt, és ott rohadnak szét az épületek, a vasszerkezetek. Volt egy-kettő, ami megépült. Ilyen vegyes felvágott. Megérkeztünk a szállásra, a Hotel Calaifa, vagy valami ilyesmibe, aminek van egy frankó kis medencéje. Itt. Amit már ki is próbáltunk, hát nem volt meleg, de jól esett, és most megyünk egy mexikói étterembe, ami kuriózum. Kérdeztük itt a recepcióst, hogy hol van jó mexikói étterem, és azt mondta, hogy ebbe a városba, egyébként Mexicaliba vagyunk, nincsen, mert ez egy iparváros volt, és annak idején behozták ide a kínaiakat, hogy legyen, aki dolgozik, és teljesen kínai fennhatóság alatt van ez a település, úgyhogy tele vannak kínai éttermekkel. De azért találtunk a Google-in valami. Merre kell menni? Balra. Azért a Google-in találtunk valami mexikói éttermet. 600 méterre. Úgyhogy kipróbáljuk, megnézzük, hogy milyen a kínai mexikói étterem. Jó étvágyat nekünk. Találtunk egy jó kis mexikói éttermet. Júlia akármit. Júliában vagyunk, az a lényeg. Kezdtük egy jó kis tekilával. Lenyom. Egészségedre. Vannak a nyomai, a nyomaradékai. Utána pedig kértünk hagyományos quesadillát, ami darált hús, tésztába, meg mindenféle frik-frak rajta. Isteni finom. Ja, meg hozzávaló mexikói sör, ez valami light. Csak 3,9%-os. Kezdésnek meg kaptunk tacos, azt hiszem ez Tortilla chips. Tortilla chips. Ilyen szószokkal, salsa szósszal meg. A másik azt nem tudom. Na mindegy, kétféle szósszal, mind a kettő nagyon finom volt, az nem annyira, ez istenű, ez istenű. Annyi, hogy a tequilához nem citromot kaptunk, hanem lime-ot, de hát azért el lehetett fogyasztani, és most úgy elég jól érezzük magunkat. Úgyhogy ennyit a mexikói estéről. Holnap reggel összeszedjük magunkat és menjünk vissza az USA-ba. Reméljük beengednek. Ja, még nem tudjuk, hogy ezt ma még hogy fizetjük ki, azt majd még látjuk.
van azért pezó, és holnap, ha sikerül, akkor meglátogatjuk a 66, a klasszikus 66-os utat, illetve annak bizonyos állomásait. Sajnos kocsival, nem motorral. De hát azért ez nem fog túl sokat rontani az élményem. Sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, esetleg iratkozz fel a csatornámra. Itt fönt a legújabb videómat, itt lent pedig az összes eddigi epizódot láthatod. Jó szórakozást kívánok!